Megy. Várjál? Még nem. Még frissítem. Élő. Ott van. Így. Nem tudom. Jött a YouTube értesítés, hogy pötyike. De még mindig 2 néző van. Nem, fasza. Csak így, hát nem tudom milyen a kép ilyen. Hát... Amikor mész, akkor nagyon. Mindegy, menjen. Hát... Na de várjál, figyelj. Az előbb 2 néző volt, most már csak én vagyok. Akkor valaki nézett minket, csak elment. Ennyi. Most jó. Így, more. Persze jó lenne, ha látnák valamit, mert most megint tölt. Most a kép is elment. Nem. Mindig tölt, de megnyitom újra. Most jó. Hagyjuk a picsába, jó lesz ez így. Nem kell jó a minőség. Szar a minőség, de jó a gameplay, akkor jó. Csináld a küldetéseket. Gotta keep an eye out for Peggies. They come near me, they're as good as dead. De átküldjem Csabának amúgy? Never
off this gun, Uh-huh. you get to see so much use. Hát küldjem. Attól még átküldöm. Várja. Küldés. Elküldtem. Mi volt? Várj, nézem. Nem történik semmi. Mara. Na jönnek kocsival. Nick elbaszta! Mi a fasz? Elbaszta a medvét megint.